He's giving me Krishna. Ő adja nekem Krishnát. Even worse than that. Még ennél is rosszabb. Guru Ninda Kabukarni Nakoroshrava. Never ever hear anybody saying something bad about your Gurudev. Soha ne hallgassatok meg valamit, ami valami rossz lenne, amit a Gurudevátokról mond valaki. I can't tolerate it. Ezt nem szabad elviselni. I can't tolerate hearing anything bad about any Vaishnava. Nem akarom eltűlni, hogy bármilyen Vaishnaváról bármilyen rosszasságot They halljak. may be perfect, they may not be perfect. Lehet, hogy tökéletesek, lehet, hogy nem. But they're chanting the holy name. De éneklik a szent nevet. I won't hear anything bad about them. Nem fogok semmi rosszat meghallgatni And róluk. to speak of Gurudev, Nem beszélek Gurudeváról. he says, Guru Ninda Kabu Karni. Karni means in your ear, literally. Karné azt jelenti, hogy a füledben. If you drink in your ear this Guru Ninda, this criticism of your Guru, Ha a füleddel megiszod ezt a Guru Nindát, a sértést a Gurudról, it's a terrible poison. az egy borzasztó méreg, And you'll die. és meghalsz. Guru Ninda Kera Mukha Kabu Naharibe. Don't even look at the face of somebody who criticizes your Gurudev. Még rá se néz arra, aki kritizálná a Gurudevet. Jatahaya Guru Ninda Tata Najaibe. Don't go someplace if you know they're going to say something bad about your Guru. Hogyha tudod, hogy valahol valami rosszat fognak mondani a Gurudról, akkor ne menj oda. In the Hari Bhakti Vilas, Sanatana Goswami, when he speaks about the qualifications of Guru and disciple, A Hari Bhakti Vilásban Sanatana Goswami, amikor a Guru és a tanítvány képesítéséről beszél, is a beautiful verse. egy nagyon szép verset mond. Avidyava savidyava guru eva janardana margosto vyapya margosto guru eva sadagati. That my Gurudev, avidyava savidyava, whether he knows or doesn't know, Ha a Gurudevám tudja, vagy nem tudja, avidyóvá, szavidyóvá, whether he knows Krishna or doesn't know Krishna, vagy ismeri Krishnát, vagy nem ismeri még, margosto vyapya margosto, whether he's situated in the proper path or not situated in the proper path, ha a jó úton jár, vagy nem jár a jó úton, Guru eva janardana, he's always God for me. Guru Eva Janardana, ő még mindig Isten Guru számomra, eva sadagati is always the goal of my life. és mindig ő az életem célja. How can you say that? Hát ezt meg hogy mondhatod? Because my Gurudev accepted me on behalf of Krishna. Mert a Gurudevám elfogadott engem Krishna nevében. My Gurudev gave me mantra. A Gurudevám mantrát adott nekem. He's everything for me. Ő a mindenem. It's not that before you get married you say, she's so beautiful, she's so perfect, I love her. Ez nem úgy van, hogy házasság előtt azt mondod, hogy ó, milyen gyönyörű, szép ez a lány, szeretem őt. Then after you get married, she just talks all the time. Miután összeházasodtatok, akkor meg hát folyamatosan beszél. And sometimes she gets angry with me. És néha bedühödik. I don't like her now. Most nem szeretem már. You got married. Elvetted feleségül. You should always appreciate her. Mindig értékeld őt. So I've accepted this person's Gurudev. Én elfogadtam ezt a személyt, mint Gurudevámat. Avidyava savidyava guru eva janardana margosto vyapya margosto guru eva sadagati. The verse doesn't mean that this is the qualification of Guru, whether he knows Krishna, doesn't know Krishna, it's okay. Ez a vers ez nem arról szól, hogy mi a Gurunak a képesítése, hogy akár ismeri Krishnát, akár nem, ez rendben van. It's not Guru Lakshana or the qualification of Guru. Ez nem Guru Lakshana, nem a Guru This képesítése, verse is Sishya Abhiman, the attitude of a disciple. hanem Sisya Abhimán, a tanítványnak a hozzáállása. I've accepted this person as my Guru. Elfogadtam ezt a személyt, mint a Gurumat. My husband, whether he's big and fat and dull, or whether my husband is nice or not, he's my husband. A férjem attól függetlenül, hogy nagy, kövér és buta, vagy pedig
vagy pedig nem, elfogadtam őt, ő a férjem. And what to speak of my Gurudev. Nem is beszélve a Gurudévámról. Gurura Vikriya Jadi Dekaha Kakam. Now what if you see Gurudev doing something bad? És mi van akkor, hogyha azt látod, hogy Gurudév valamit rosszul csinál? It's like once maybe I saw a Chutananda coming out of a liquor store with a big bag in Aegir. Oh! Láttam Achyutananda Prabhut egy boros üzletből kijönni egy nagy táskával. What? So I took a video, I posted on Facebook so everybody knows what a rascal he is. Gyorsan felvettem egy videófelvételre, és kitettem a Facebookra, hogy mindenki tudja, hogy milyen dolgokat csinál. But I didn't know he was going in that liquor store to give them a book. Csak azt nem tudtam, hogy azért ment be, hogy könyvet adjon neki. And that big bag was a bag full of books. És hogy a nagy táskája tele volt könyvekkel. So he says, Gurura Vikriya, if you see your Gurudev doing something wrong, Hogyha azt látod, hogy a Gurudévád valamit rosszul csinál, when you distribute prasadam, you're supposed to give with your right hand. Hogyha prasadamot osztasz, akkor mondjuk a jobb kezeddel kell osztani, People are supposed to take it in their right hand. és az emberek a jobb kezükkel fogadják. Once I was distributing books at a fair, Egyszer könyvet osztottam egy ilyen vásárban, and I went to give a book to someone. és oda mentem valakihez, hogy könyvet They adjak were neki, holding a little baby in their hands. és egy kisbaba volt a kezükben. And just as I went to hand them the book, they made this face, and they put the baby down. És amikor éppen adtam volna oda neki a könyvet, akkor ezt a képet vágták, és letették a kisbabát. And I saw they had baby poop all over their hands. És láttam, hogy a kezük tele van kisbaba kakival. How can you give them a book? Hogy lehet nekik könyvet adni? Honestly, I hesitated for a moment. Hezitáltam, Then I just gave them a book. de aztán odaadtam. So don't see anything wrong that Gurudev does. Ne lássatok semmi rosszat abban, amit Gurudév csinál. Tatapi avagya nahi koro kadacham. Don't ever think there's something wrong with Gurudev. Ne gondoljátok soha azt, hogy valami nincs rendben Gurudévánkkal. Guru pada padme rahe jara nishta bhakti. For whoever has nishta bhakti, the lotus feet of their Gurudev, Mert bárkinek, akinek nista bhaktia van a Gurudévája lótuszlába the felé, jagat tarite Siddhari mahashakti, that person has the strength, the shakti to deliver the whole world. annak a személynek megvan a saktia, a hatalma arra, hogy az egész világot felszabadítsa. Actually, that's what the translation says, but it's not a proper translation. Ezt mondja a fordítás, de ez nem helyes. Jagat doesn't mean this world. Jagat nem azt jelenti, Jagat means this universe. hogy ezt a világot, hanem hogy ezt az egész univerzumot. You can deliver the universe. Az egész univerzumot Vajalok, felszabadítani. can you deliver the universe? Vajalokra. Fel tudod szabadítani az It univerzumot? says, De hát ezt mondja a vers. just one planet. Egy bolygót. Hungary, Magyarországot. just air. Csak Eger. No, Távolság. but he says you can. De a versben ott van, hogy She's disagreeing with Sanatana Das. nem ért egyet Sanatana There's Dásszal. another song that says the same thing. Van egy másik dal is, ami Brahmanda ezt mondja, tarite shakti dare jani jani eveda purani guna gaya jiva suni. That all the Vedas and Puranas say that every devotee of Chaitanya Mahaprabhu can deliver all the universes, not just one universe, but all the universes. Ebben a másik dalban pedig az van, hogy Chaitanya Mahaprabhu minden egyes baktája képes felszabadítani nem csak egy univerzumot, hanem az összes univerzumot. But Brajalok disagrees. De Vajalóka nem ért ezzel egyet, It is not true. azt mondja, hogy nem igaz. What does it mean? Why is he's trying to flatter us because he wants to borrow money? Biztos csak hízelek, pénzt kell neki, pénzt akar kölcsönvenni. What does it mean? Mit jelent ez? How is it that Lord Shiva, he says,
don't remember the Sanskrit. Lord Shiva says that I can't give liberation, only Vishnu can give liberation, only Krishna can give liberation. Miért mondja azt az Úr Shiva, hogy ő, Shiva, nem képes felszabadulást adni, hanem csak az Úr Vishnu képes ezt megtenni. But Lord Shiva is the head of the Rudra Vaishnava Sampradaya. Az Úr Shiva, ő a Rudra Vaishnava Sampradájának a feje. So can he give liberation or not? Akkor most tud felszabadulást adni, vagy nem? He's known as Muktinath, Muktinathnak is the Lord of liberation. A felszabadulás urának. And they say that if you go to Rishikesh És azt mondják, hogy ha elmész Rishikeshre, and you leave your body there, és ott hagyod el a that testedet, he'll deliver you. akkor felszabadít. How does he do that? Ezt hogy teszi? They say that he comes when you're leaving your body Azt mondják, hogy úgy, hogy amikor hagyod el a testedet, akkor and he odajön, whispers in your ear, és suttog a füledbe. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So the answer is that Lord Shiva can't give you deliverance. The answer that Lord Shiva can Give liberation. A válasz arra, hogy az Úr Shiva, a válasz erre az, hogy az Úr Shiva nem tud felszabadítani. And Brajalok can't deliver even one street in Agya. És Vajalóka még egyetlen utcát sem képes felszabadítani Egerben. But the holy name can. Viszont a Szent Név képes erre. And if we have firm faith in Gurudev, És ha szilárd hitünk van firm Gurudévánkban, faith in the holy name, és szilárd hitünk van a Szent Névben, and you become a pipe. csatornának mondják. És a csatornává válsz, And Krishna comes through you. akkor Krishna átjön rajtad keresztül. And Krishna liberates the universe. És Krishna majd felszabadítja But we want at univerzumot. least 500 Brajaloks. We want everywhere in Hungary distributing books like they work today. De szeretnénk legalább 500 Vajalókát, aki ugyanígy oszt könyvet, mint Vajalóka mai I'm napon. going to suggest to the management an official proposal that they clone it. Én hivatalosan fogom javasolni ezt a menedzsmentnek. And Hungarian managers will be very delighted. They'll be in ecstasy to see Brajalok, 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 Brajalok. A magyar vezetők ektálisban lesznek, hogy mindenhol Vajalókát látják majd. So the poet goes on to sing. Költő így folytatja. Hena Guru Pada Padma Koro Vandana. So whoever does vandana or offers prayers to the lotus feet of Gurudev, Bárki is imádkozik Gurudéva lótuszlábához, Jahahaite Gucci Bai Shakale Jantrana. All their problems go away. minden problémája eltűnik. Guru Pada Padme Nitya Jaikori Vandana. He says, I take what to speak of that person who sings like that. What to speak of the benefit that person gets by singing. Nem is beszélve arról a haszonról, amit az a személy kap, aki így énekel. Sire means on my head. Siré a fejemre. Dari Vandi, I take the lotus feet of that devotee who's always glorifying their guru. I take their feet on my head. Annak a személynek a lótuszlába porát, aki mindig dicsőíti a Gurudéváját. Shri Guru Charana Padme Hriday Kori As. Because he says, I have this asa, this desire. I want the lotus feet of my Gurudev in my heart. Mert ez a vágyam, hogy a Gurudévám lótuszlába a szívemben legyen. Shri Guru Vandana Kori Sanatana Das. And therefore, this Sanatan Das, he makes this song. Ezért Sanatan Das ezt a dalt énekli. Okay, so I want everybody here to be very nice, polite Hare Krishna devotees. Azt szeretném, ha itt most mindenki nagyon kedves, udvarias Hare Krishna bakta lenne. No fighting, okay? Nem No harcolhattok. quarrel. So if you don't have this song on your phone, Ha nincs a dal a telefonodokon, and you're really nice to someone sitting next to you like Brajalok, then maybe they'll let you look on the phone.
If you're really nice to someone like Rajalok who's sitting next to you, maybe they'll let you look on your phone. Akkor feltöltöttem a telefonra a Facebook oldalomról, azt megtaláljátok, hogy kép, és akkor úgy fel tudták fotózni. And you get a free prize today for going out on Harinam. You get a free copy of this song, no charge. és ingyen megkapjátok ennek a másolatát, ugye, hogyha eljöttetek a Harinámra. Shiguru Nitaiko Premanandi Hari Hari Bol. So everyone please sing all together with me. Neki együtt. Om Gyanatimidandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurmilitam Yena Tasmai Shigurave Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Shaniti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Prachayane Nirvisesha Shunyavadi Paschachari Shakayane Vanchakopaturubhischa Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Ashraya Kodiya Vandam Shri Guru Charana Ashraya Kodiya Vandam Shri Guru Charana Jaha Hoite Mile Krishna Prema Dana Jaha Hoite Milebai Krishna Prema Dana Jivera Nishara Lagi Nanda Sutta Hari Nanda Sutta Hari Bhuvane Prakashana Guru Rupa Jari Bhuvane Prakashana Guru Rupa Mohimaya Guru Krishna Eka Kori Jana Mohimaya Guru Krishna Eka Kori Jana Guru Agya Hriday Shabbat Shachakori Ma Shachakori Ma Satyagyani Guru Vakye Jahara Vishva
Gurudeva Haraparashana Gurudeva Haraparashana Kuno Vigne Sheho Nahi Hoya Krishna Rusha Holy Guru Raki Bare Pare Krishna Holy Guru Raki Bare Pare Krishna Rusha Holy Guru Raki Bare
moya guru ninda tatana jahide. Gurura vikriya jadi deka kakana. Tatapi abagyan nahi koro karachana. Guru pada padme rahi jarani shabhati. Jugata tarite se dare mahashanti. Hina Guru Pada Padma Koro Vandana. Jahoite Guche Vai Shakalayan Chana. Shakalayan Chana. Guru Pada Padme Nitya Je Kore Vandana. Shire Dare Vande Amitanhara Shayana. Shri Guru Charana Padma Kwabahani Asha. Thank you. Shri Guru Charana Shri Guru Charana Padma Hriday Kore Asha. Shri Guru Charana Padma Hriday Kore Asha. Shri Guru Vandana Kore Bolo. Shri Guru Vandana Kore.
Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sari Gaura Bhakta Shri Advaita Gadadhar Shiva Sari Gaura Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama,
Hare Rama
Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna Hare Hare, Rama Hare Rama, Rama Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare One more time all together. Everybody can close your eyes and put your hands in the air and call out from the core of your heart. Mindenki csukott szemmel, magasba tett kézzel, és a szívetek mélyéről. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama. One more time, a little louder, please.
Jai Guru Deva, Guru Deva, Guru Deva, Guru Deva. Jai Jai Prabhupada, Prabhupada, Prabhupada. Jai Jai Prabhupada, Prabhupada, Shiva Prabhupada ki, Shri Shiva Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki, Shri Iskan Guru Vrinda ki, Shiva Indradyumna Swami Sudha Avirbhakti Mahamahotsava ki, Shiva Indradyumna Swami Vyasa-puja Mahamahotsava ki, Gaudiya Vaishnavism ki, Namacharya Shiva Haridas Thakur ki, Sri Gaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sari Gaura Bhakta Vrinda ki, Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinam Radha Kund Shama Kund Giri Govardhan ki, Shri Vrindavan Dham ki, Shri Mayapur Nadavu Dham ki, Shri Purushottam Ketra Jagannath Puri Dham ki, Ganga Mai Jamuna Mai ki, Bhakti Devi Tulsi Maharani ki, Shri Shri Radha Sham Sundar Ju ki, Shri Shri Gauranitai Vijay Gauranga Ju ki, Sankirtan Yadya ki, Vrihat Madanga Book Distribution ki, Iskan Eger ki, Veda Bhakta Vinda ki, Prapremanande. All glories to the Son of devotees, all glories to the Son of devotees, all glories to the Son of devotees, all glories to Shri Shri Guru Gauranga, all glories to Shri Jaganya Gana Gocha Goloruharam Gauranga Gurachana Gopyada Kopa Vriksham Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gor Govinda Deshikavaram Satatam Namami Uttama Adama Kichuna Bhachila Jachiya Dileka Kola Kahe Premananda Hemona Gauranga Fridoya Dariya Bola Vajra Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangira Namare Jai Jana Gauranga Vaje Se Hoya Mara Pranare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Yashaiva Padambuja Bhakti Labhya Prema Bidhana Parama Pumarta
Tismai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Madgavirapi Gopala Srikuryat Kripaya Judi Tadaiva Sambhaya Pidva Risha Yusta Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunathapta Brajabala Pahimam Vancha Kolpatarubhischa Kripa Sindhu Devacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So today is a very auspicious day for the devotees here. Ma egy nagyon kedvező nap van az itteni bakták számára. We want to observe something of the appearance day of His Divine Grace Indradyumna Maharaj. Szeretnénk Isten Kegyelme Indradyumna Maharajnak a megjelenés napjáról megemlékezni. But we want to do it in an appropriate way. De a megfelelő módon. I'm not initiated by Indradyumna Maharaj. Én nem az ő tanítványa vagyok, nem általa vagyok felavatva. I've had some good fortune over the years to have some of his association. Az évek során megvolt az a jó szerencsém, hogy megkaptam a társulását. But I think if Maharaj were here today, he might feel a little uncomfortable with us speaking about him as guru. De azt hiszem, hogyha Maharaj ma itt lenne személyesen, akkor kicsit kényelmetlenül érezni magát, ha én úgy kezdenék róla beszélni, mint a gurum. At least as my guru. Legalábbis, mint az én gurum, hogyha úgy beszélünk. It might be a little bit like glorifying some other lady other than my wife because she's really a good person also and I really like her. Kicsit olyan érzés lenne, mint hogyha a feleségemen kívül valamelyik másik hölgyet kezdeném dicsőíteni, mert ő is milyen jó személy. There's many nice ladies in this world, but I have one wife. Sok jó lány van ezen a világon, de egy feleségem van. Otherwise I get in big trouble. Igen? Különben nagy bajba kerülök. So we also have one guru, one initiating guru. Egy avató lelki tanítómesterünk For Srila van. Prabhupada, one year there was a Vyasa-puja program for Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, and he spoke in a very interesting way. De Srila Prabhupada az egyik évben, amikor Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurnak volt a megjelenési napja, egy érdekes módon He beszélt. said, this Vyasa-puja program is not for the glorification of my guru or your guru, but it's the glorification of all gurus. Azt mondta Srila Prabhupada, hogy ez a Vyasa-puja program, ez nem az én vagy a te gurud dicsőítésére van, hanem az összes guru Because guru is dicsőítésére. one. Mert a guru egy. Now you may say, how is that possible? Ez hogyan lehetséges, kérdezhetnél? You see Bhakti Tirtha Maharaj, he comes from a black body, Gauravinda Maharaj comes from an Indian body, Shivaram Maharaj comes from a Hungarian body. Itt van Bhakti Tirtha Maharaj, aki fekete testből jött, Gauravinda Maharaj, aki indiai, Shivaram Maharaj pedig, aki magyar testtel rendelkezik. Actually, there's only two gurus. Két guru van, According to Srila Jiva Goswami. Jiva Goswami szerint. He says there's Krishna, who's Samasti Guru. He's a Ott sum van total of Krishna, all gurus. aki Samasti guru, az összes guru összessége. And there's my guru, her guru, his guru, who's Vyasti Guru. És a Vyasi guru, aki a te, az én, az ő guruja. The sun planet, the sun globe is one. A nap bolygó egy. But the sun illuminates the whole universe. De az egész univerzumot bevilágítja. And it does so through unlimited numbers of rays of light.
és végtelenül sok fénysugáron keresztül teszi ezt. That sun planet is compared to Krishna. Ezt a napbolygót Krishnához hasonlítják. And the Vyasa, or the ray of light, the kiran, coming through the window, that's our Gurudev. És a Vyasa, vagy a kiran, a fénysugár, ami bejön az ablakon át, ez a Gurudevánk. So we want to speak something today about the principle of Guru. Ma a Guru elvéről szeretnénk kicsit beszélni. And with your blessings, I'd also like to say just a few personal words also about Indradyumna Maharaj. És az engedélyetekkel ezért egy pár történetet is Indradyumna Maharajról. But sometimes in Jagannath Puri we're invited to different programs with different Gaudiya Mats or different Babajis, and I see how they do things. It's nice. De Jagannath Puriban meghívnak minket időnként ilyen Gaudiya Matos vagy Babajis programokra, és látom azt, hogy hogyan csinálják ők a dolgokat, és ez tetszik nekem. We're not just a personality cult, but there's philosophy. Nem csak ilyen személyi kultusz vagyunk, hanem van filozófia is. And that philosophy is very important. És ez a filozófia nagyon fontos. So today, we could say, is a Kritagya Utsav, or a festival of gratitude. Ma Kritagya Utsav van, vagyis a hála ünnepe. Krita means to follow. Krita azt jelenti, hogy követni. Agya means the order, the instruction. Agya utasítást jelent. When you put the two together, Kritagya means the instruction of Gurudev, or gratitude. Amikor kettőt összeteszed, akkor ez Gurudev utasítását és a hálát jelenti. Because in particular, we're grateful for what Gurudev has given us. Mert különösképpen azért vagyunk hálásak, amit Gurudev adott nekünk. The Sanskrit language is a very wonderful language. There's very many subtle, beautiful things in it. A szanszkrit nyelv nagyon különlegesen szép nyelv, nagyon sok finom dolog van, amit átjön rajta. There's another meaning to the word Kritagya also. Van a Kritagya szónak egy másik jelentése is. Kritagya is a synonym for the Bengali word kukur, dog. Kritagya az a bengáli kukur szónak, a kutyának a szinonimája. Because that's the nature of a kukur, of a dog. They're grateful. Mert ilyenek a kutyák, ilyen a természetük, hogy hálásak. You give them just a little piece of prasad, and they're very happy. Azt egy kicsi prasadamot, és nagyon örülnek. And so the devotee who becomes a dog of Gurudev and is grateful, Az a bakta, aki Gurudev kutyája lesz, és hálás ezért, they're Kritagya. ő Kritagya. Now there's another word, akritagya, which means ungrateful. Van egy másik szó, az akritagya, ami hálátlant jelent. Or another way to say the same thing is kritagna. Vagy kritagna, így is lehet mondani. Gna means to kill or destroy. Gna azt jelenti, hogy megölni vagy elpusztítani. Someone is kritagna, they're not grateful for what they've gotten. A kritagna személy nem hálás azért, amit kapott, And they're destroying themselves. és önpusztítóak. Many times devotees, they tell me, Prabhuji, how do you find a bona fide guru? It's very hard to find a bona fide guru. Sokszor bakták kérdezik tőlem, hogy Prabhuji, hogyan lehet egy hiteles lelkitanítómestert találni? Nagyon nehéz. So what kind of comment is that? It's very easy. Ez meg milyen kérdés? Ez nagyon könnyű dolog. Everyone in the spiritual world is a bona fide guru. A lelki világban mindenki hiteles guru, And they outnumber us here in the material world by trillions and trillions of times over. és több milliárdszor többen vannak, mint mi itt az anyagi világban. There's no limit to the number of bona fide gurus. Ezért határtalanul sok There's a hiteles saying guru in van. Hindi. Van egy mondás hindiül. In Hindi. Guru mili laki sishya miliyak. There's millions and millions of bona fide gurus. Sok millió hiteles guru van, No problem. ezzel nincs gond. But try to find even one
bonafide disciple. De próbáljatok csak egy hiteles tanítványt találni. That's very, very difficult. Ez nagyon nehéz. How do we find Guru? Hogy találunk gurut? We go to Omkarnath Prabhuji. Oda megyünk Omkarnath We Prabhuhoz ask him, Prabhuji, can természetesen. I have a list of all the gurus? Prabhuji, azt nekem egy listát az összes gururól? Maybe you could give their pictures also next to Képekkel együtt. and the URL, the website. És a weboldalukhoz a I'm looking for a linket guru. adj meg. That's not how you find Guru. De nem itt találjuk. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he once said that if you try to find Guru with your dull material senses, you'll always and necessarily be cheated. Hogyha a tompa anyagi érzékeiddel próbálsz találni gurut, akkor mindig és szükségszerűen be leszel csapva, mondta Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Krishna's Guru, he's Samasti Guru. Krishna, ő Samasti Guru. And when he hears the Atma Krandana, or the crying of the soul, És amikor meghallja az átma krandanát, a lélek sírását, then Guru, Krishna manifests in external form as Gurudev. akkor Krishna megnyilvánul egy külső formában Gurudévaként. This is how we get Guru. Így kapunk Gurut. Don't go to Omkarnath. He'll probably charge you some money or something anyway. Don't do that. Ne menjetek Omkarnáthhoz, úgyis biztos fizetteteket, vagy mi az, megfizeteti, hogyha valami ilyen tanácsot ad. And if you register right away, you get a special deal, half off, right, with Omkarnath. Hogyha azonnal regisztráltok, akkor fél áron kaptok. Guru is something the most primal, personal thing that can possibly exist. Guru a legszemélyesebb, legősibb dolog, ami létezhet, aki létezhet. When we cry to Krishna in our heart, Számunkra, amikor sírunk a szívünkben Krishna there's a után. miracle, És aztán csoda történik. something mystical. Valamilyen misztikus dolog Mysticism történik. means when something spiritual manifests in the material world. A misztikus az azt jelenti, hogy valami, ami lelki, megnyilvánul itt az anyagi világban. Something mystical happens. Valami misztikus dolog I történik. cried to Krishna for Guru. Sírtam Krishnához a I Guruért. don't know who's Guru, who's not Guru, and this Omkarnath is trying to charge me money. I don't know if I should go to him or not. Én nem tudom, hogy ki guru és ki nem, és Omkarnath meg pénzért akar nekem ebben tanácsot I adni. heard Tri Yuga charges less money, maybe I'll go to him. Azt hallottam, hogy Tri Yuga kevesebbet fizette. Ő lehet, hogy hozzámegyek How do I inkább. find Guru? It's very confusing. Nagyon zavarba összezavaró, hogyan találom gurut. When I surrender and I start crying to Krishna, Amikor meghódolok és kezdek Krishnához I sírni, don't know who Guru is. és mondom neki, hogy nem tudom, hogy ki I don't guru. know if I want to listen to Tri Yuga or Omkarnath. Nem tudom, hogy szeretnék-e Tri Yugához vagy Omkarnáthra Maybe they're hallgatni. trying to control me or something. Lehet, hogy próbálnak kontrollálni. Oh Krishna, please help me. Ó, Krishna, kérlek, segíts! You know who your representative is. Te tudod, hogy ki a képviselőd. You see, I live in Jagannath Puri most of the time. Én legtöbbször, vagy legalább néha Jagannath Puriban lakom. I'm married to a Hungarian girl. Egy magyar lány a feleségem. And not only that, I know how to say 4 words now in Hungarian. És már 4 szót megtanultam magyarul. Igen, nem, köszönöm szépen. I know how to say this. Ezeket tudom. I hope you're all impressed. Remélem, hogy mindenkire mély hatást gyakoroltam. So I was thinking that since I'm in Jagannath Puri, since I'm married to a Hungarian girl, and since I speak Hungarian language so well, Arra gondoltam, hogy miután én Puriban lakom, magyar a feleségem, és ilyen jól beszélek magyarul, I'll open up a Hungarian embassy in Jagannath Puri. arra gondoltam, hogy nyitok egy magyar nagykövetséget Good idea. ott Puriban. I'll charge Jó money ötlet. also, of course. És természetesen egy jó bevételi If you're forrás. from India, you want to get a visa to Hungary, you come to me, I'll fill out the paperwork, I'll stamp it. Hogyha Indiában laktok és akartok jönni Magyarországra, akkor majd én kitöltöm nekem a papírokat, le is pecsételem, I'll give you a visa. és adok nektek egy vízumot. But when you try to come to Hungary with the visa that I gave you, De hogyha majd azzal a vízummal próbáltok bejönni Magyarországra, amit én adtam, it won't work.
az nem fog működni. They say he's not an authorized person. Mert azt mondják, hogy ő nem egy hiteles személy. You have to go to someone who's really authorized by the Hungarian government. And notice a little more than 4 words, please. Valaki olyanhoz kell menni, akit autorizált a magyar kormány, és jó, hogyha több mint 4 szót tud magyarul. So Srila Prabhupada and Jiva Goswami, our acharyas, commented that Guru is not an ecclesiastical position. Srila Prabhupád és az ácsájáink azt mondták, hogy a guru az nem egy ilyen ecclesiastikus, nem egy ilyen egyházi pozíció. Srila Prabhupada in one purport, he says that Guru is not elected by mundane votes. Srila Prabhupád egy helyen azt mondja, hogy a gurút nem anyagi szavazatokkal szavazták meg. But how do I know who's bonafide? And Omkarnath, I can trust him. And Sri Yuga, look, he smiles. He looks so trustworthy. I can trust him, right? De akkor honnan tudom, hogy ki hiteles? Omkarnath vagy Sri Yuga Prabhu? Nézd meg, milyen szép a mosolya. Lehet, hogy én nekem úgy tűnik, hogy ő lehet benne hinni. But you don't know. De nem tudod. Let me ask you another question. Would you go to one of them to find you a wife or a husband? Másik kérdést teszek fel neked. Oda mennél hozzájuk azért, hogy feleséget vagy férjet találjon neked. Please tell me who I should get married to. Kérlek, mondd meg, hogy kihez menjek. Some people might do like that. Lehet, hogy van, aki ezt megcsinálja. But I think it's a little foolish. I'm sorry, nothing personal. De semmi személyes, Yuga Prabhu, de szerintem ez egy kicsit ostoba dolog lenne. It's my responsibility. Ez az én felelősségem. I can't just depend on them just because Sri Yuga Prabhu is a very important person. Nem függhetek tőlük, csak azért, mert Sri Yuga Prabhu nagyon fontos személy. He has over 200 followers on Facebook. Több mint 200 követője van a Facebookon. He must be bona fide. Biztos hiteles. It's my responsibility. Ez az én felelősségem. Don't be lazy. Ne legyetek lusták. Don't just depend on the church or the institution to assign you a guru any more than you would ask the temple or the institution to assign you a wife or husband. Ne függjetek az intézménytől, az egyháztól, azért, hogy majd ők előírják, hogy ki legyen a gurutok. Ugyanúgy, mint ahogy ne függjetek az egyháztól azért, hogy kiírjon nektek előírjon nektek egy feleséget vagy férjet. Will you go to the temple president and tell him, I don't know who I should be friends with, would you please tell me who's my friend? Oda mentek valakihez a templomban és megkérdezitek, hogy hát nem tudom, hogy ki legyen a barátom, megmondanád? Omkarnath Prabhu, I'm depending on you, please tell me who's my friend. Omkarnath Prabhu, teljesen tőled függök, ki a barátom? If you do like that, you have a problem. You have a serious problem. Ha így csináltok, akkor komoly gondotok van. You need to get a life. Jobb, ha elkezdtek élni. You have a basic misunderstanding of the purpose of this movement. Alapvető félreértésetek van ennek a mozgalomnak a célját tekintve. Although some people would like this movement just to tell us everything what to do, and who's my friend, who's not my friend, who I can marry, who I can't marry, who I can take initiation from, who I can't. It's not the purpose of this movement. Bár lehet, hogy van, aki azt szeretné, ha így lenne, hogy az intézmény megmondja neki, hogy ki legyen a guruja, ki ne legyen a guruja, ki legyen a barátja, ki ne legyen a barátja, ki legyen a felesége vagy férje, és ki ne legyen. Ez nem ennek a mozgalomnak a célja. What is the purpose of this movement? Mi a mozgalom célja? Srila Prabhupada once said. Srila Prabhupada egyszer azt mondta. This chanting should go on. Instead of meetings, resolutions, dissolutions, revolutions, and no solutions, there should be chanting. Srila Prabhupada azt mondta, ennek az éneklésnek kell folytatódnia. A gyűlések, a határozatok felosztatása, és ahelyett, hogy ne legyen megoldás, ehelyett csak énekeljetek. The purpose of this movement is to give people the opportunity to come in touch with Krishna in the form of His holy name. Ennek a mozgalomnak az a célja, hogy az embereknek megadja azt a lehetőséget, hogy Krishnával a szentnév formájában kapcsolatba kerüljenek. Not to control people's lives. Nem az, hogy kontrollálja az emberek életét. But some of us, we want someone to tell us what to do.
Hát néhányan szeretnénk, hogyha megmondanánk nekik, hogy nekünk. So, here's Om Karnatprabhu. He'll tell you who you can marry, who you can't, who you should be friends with, and who not. Hogy azt néhányan szeretnénk, hogyha megmondanánk nekünk, hogy mit csináljunk, és Omkanát Prabhu például itt van, és ő meg tudja mondani, hogy ki legyen a guru, ki ne legyen, kivel barátkozhat, kivel ne. But it's not the purpose of this movement. De nem ez a célja a mozgalomnak. The purpose of this movement is to cry for Krishna, to teach people how to cry for Krishna. A mozgalom célja az az, hogy sírjunk Krishnáért, és hogy megtanítsuk az embereknek, hogy hogyan sírjanak Krishnáért. És aztán egy csodálatos dolog történik. If you cry for Krishna, the core of your heart, ha szívből sírtok Krishna után, magic will happen. Csoda történik. Krishna will appear in the form of Guru. Krishna meg fog jelenni a guru formájában. And you'll know this is my Guru. És tudni fogjátok, hogy ez a guru. Not just because Triyuga says so, or Om Nem csak azért, Karnatprabhu mert says so. Triyuga Prabhu azt mondja. If you want, it's okay. I don't want to make them angry with me. You can listen to them. Hogyha akartok, akkor hallgassatok rájuk, én nem bánom. But that's not the purpose of this movement. De nem ez a célja ennek a mozgalomnak. Each one of us has a personal responsibility, the biggest responsibility in our life. Mindegyikünknek van egy személyes felelőssége, és az a legnagyobb felelősségünk az életben. I have to take responsibility. It's my choice. Én nekem el kell vállalni ezt a felelősséget, ez az én választásom. Who I'm going to choose as Guru. Hogy kit fogok választani a gurumnak. So Guru is that person that we should be kritagya with. We should be very grateful to. Guru az a személy, akivel legyünk kritagya, akinek legyünk nagyon hálásak. In the fourth canto of the Bhagavatam, Pritha Maharaj, he tells the four Kumaras. A Bhagavatam 4. énekében Pritha Maharaj azt mondja a 4 kumárának. He addresses them as his guru. Gurujaiként szólítja meg őket. Svaidrishi Bhagavato Gatir Svaidrishi Bhagavato Gatir Atmavada Ekantato Nigami Bi Pratipadita Naha Tushyanta Dhabra Karuna Sakritena Nityam Konama Tat Pratikaroti Vinoda Patram 4:22-47 Bhagavatam. Valaki kinyitja nekem magyarul? It's really a good verse. If you want to, for those people who like to make notes and remember something. 4:22. Okay. Pritha Maharaj, he said, Pritha Maharaj azt mondja, how can persons who have rendered unlimited service hogyan tudnak azok a személyek, akik végtelensor szolgálatot rendeltek, mindegy lett. by explaining to us the path of bhakti related to the Supreme Personality of Godhead, és elmagyarázzák nekünk a bhakti útját, amely az Istenség legfelsőbb személyiségével kapcsolatos. and whose explanations are given for our enlightenment, És a magyarázata a mi felvilágosításunkra vannak. this is a technical pause, 4:22-47. 4:22-47. Okay, I'm just going to read the whole translation. Krishna Purna will read the whole translation. Pritha Maharaj continued, how can such persons who have rendered unlimited service by explaining the path of self-realization in relation to the Supreme Personality of Godhead, and whose explanations are given for our enlightenment with complete conviction and Vedic evidence, be repaid except with folded hands containing water for their satisfaction? Such great personalities can be satisfied only by their own activities, which are distributed amongst human society out of their unlimited mercy. Pritha Maharaj így folytatta. Hogyan fizethetnénk vissza adósságunkat azoknak, akik megvilágosodásunk érdekében a védikus bizonyítékok alapján teljes meggyőződéssel elmagyarázták az Istenség legfelsőbb személyiségével kapcsolatos önmegvalósítás útját, határtalan szolgálatot végezve. Nem tehetünk más, mint 2 tenyerünkben vízzel kínáljuk őket, hogy elégedettek legyenek.
Az ilyen nagy személyiségeket csupán önnön tevékenységeik tehetik elégedetté, amelyeket az emberi társadalomban hajtanak végre végtelen kegyükből. Srila Prabhupada says in his purport, Srila Prabhupada a magyarázatában azt mondja, knowledge of Krishna, I'm reading, I don't know if it's from the very first part of the purport, maybe. Knowledge of Krishna is such a great gift, it's impossible to repay the benefactor. a Krishnáról szóló tudás olyan nagy ajándék, hogy lehetetlen meghálálni a jótevőnek. Therefore, Prithu Maharaj requested the Kumaras to be satisfied by their own benevolent activities in delivering souls from the clutches of Maya. Prithu Maharaj ezért arra kérte a kumárákat, hogy legyenek elégedettek saját jótékony tetteikkel, melyekkel kiszabadítják a lelkeket máják karmai közül. The king saw that there was no other way to satisfy them for their exalted activities. A király látta, hogy nem tudja másképp elégedetté tenni őket nagyszerű cselekedeteikért. The words Vinoda Patram can be divided into two words, Vina and Uda Patram, or can be understood as one word, Vinoda Patram, which means joker. A Vinoda Pátram szót két részre lehet bontani, a Viná és az Udara Pátram szavakra, de egy szóként is lehet értelmezni Vinoda Pátramként, aminek a jelentése bohóc. A joker's activities simply arouse laughter. Egy bohóc tettei csak nevetést váltanak ki az emberből. And a person who tries to repay the spiritual master or teacher the transcendental message of Krishna becomes a laughing stock, just like a joker, because it's not possible to repay such a debt. Aki megpróbálja visszafizetni az adósságát a lelki tanítómesterének, vagy annak, aki Krishna transzcendentális üzenetét tanítja neki, az épp úgy nevetségessé válik, mint egy bohóc, mert ezt az adósságot lehetetlen visszafizetni. Prior to the time of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, there was no individual personal Vyasa-puja observations. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur ideje előtt nem volt ilyen személyes Vyasa-puja, nem ünnepelték a személyes Vyasa-pujáját tanítómestereknek. The Gaudiya tradition was that once a year, on Sanatana Goswami's disappearance day, a Gaudiya hagyomány szerint évente egyszer Sanatana Goswami eltávozási napján, which is known as Vyasa-purnima or Guru Purnima, amelyet Vyasa-purnimának vagy Guru Purnimának neveznek. the disciples would worship Gurudev. Aznap imádták a tanítványok Gurudevát. But Srila Bhaktisiddhanta, he changed that. He started a new system that on his appearance day, there would be a Vyasa-puja program. De Srila Bhaktisiddhanta ezt megváltoztatta, és a megjelenési napján volt egy ilyen Vyasa-puja nap. He also established amongst the disciples that anyone who's initiated, every day they should worship their guru. Azt is megalapozta, hogy azok, akik avatást kaptak tőle, azoknak minden nap személyesen Guru Puját kell végezniük otthon. And they would do that at their home. Otthon végezték ezt. Or if they're a brahmachari, they might do that in their locker in the brahmachari ashram. Vagy ha brahmacharik, akkor lehet, hogy a kis szekrényük előtt a brahmachari ashramban. It was a private, personal worship. Ez egy ilyen személyes, privát imádat volt. Srila Prabhupada, he also carried on this tradition of having Vyasa-puja on his own appearance day. A mi Srila Prabhupádunk is folytatta ezt a hagyományt, hogy az ő megjelenés napján legyen Vyasa-puja. But he took things another step further. De még egy lépéssel tovább ment. And he instructed the devotees that every day, as a group, everyone should come together and in front of the deities have Guru Puja. És arra utasította a baktákat, hogy minden nap csoportosan a murtik előtt imádják őt. And even to this day, most Gaudiya Vaishnavas, they don't do like that. És a mai napig sem teszi ezt a legtöbb Gaudiya Vaishnava. Srila Prabhupada wanted to teach us how important it is to worship Guru. De Srila Prabhupada azt akarta megtanítani nekünk, hogy mennyire fontos a Gurut imádni. We should be grateful for what we've gotten. Legyünk hálásak azért, amit kaptunk. And that gratitude is the essence of our spiritual life.
És ez a hála a lelki életünk lényege. And what is it that we've gotten from Gurudev? What does gratitude mean? És mi az, amit kaptunk a Gurudevánktól? Mit jelent ez a hála? Kritagya. Kritagya means that I've gotten an order, a gya, from my Gurudev. A kritagya azt jelenti, hogy kaptam utasítást a Gurudevámtól. If I don't follow that order, Ha nem követem ezt, if I don't appreciate that order, ha nem értékelem, then I become kritagna, a killer of myself, akkor kritagnává válok, vagyis megölöm magam. or someone who's not grateful. Hálátlan leszek. So how do I worship Gurudev? Hogyan imádom Gurudevát? I remember when I was a small child, I wanted to buy my father a birthday present. Emlékszem, amikor kisfiú voltam, akkor szülinapi ajándékot akartam venni az But apukámnak. I was 5 or 6 years old, I didn't have any money. 5 vagy 6 éves voltam, nem volt pénzem. So what did I do? Mit csináltam? I went to my father. Oda mentem az apukámhoz. Can I have some money? Kaphatok még egy kis pénzt. He said, what for? Mire? That I want to buy a gift for you. Szeretnék ajándékot venni neked. So the money comes from him. A pénz tőle jött. And the real thing that's being given is not the bow tie that I purchased for him or whatever it was. Az valódi dolog, ami az nem a nyakkendő volt, amit vettem neki, vagy mit tudom én már, hogy mit vettem, But it's the kritagya, the gratitude. hanem ez a kritagya, a hála. So in this verse, the word vinodapatram is important. Ebben a versben a vinoda pátram szó fontos. Vinodapatram means someone who comes to offer something with their hands. A vinoda pátram azt jelenti, hogy valaki, aki felajánlást akar tenni a kezével. When we worship the Ganga, what do we offer to the Ganga? Amikor a Gangeszt imádjuk, akkor mit ajánlunk neki? Don't put garbage in the Ganga. Ne tegyetek szemetet a You Gangesbe. take a handful of Ganga jal, a handful of Ganga water, and you offer that to the Ganga. Hanem csak egy tenyérnyit a Gangesnek a vizéből, magának a Gangesnek a vizéből, When we és worship azt the ajánljuk sun, vissza neki. we offer a lamp, some fire to the sun. Amikor a napot imádjuk, akkor egy kis lámpással imádjuk a napot. The sun is the source of all light and fire. A nap minden tűznek a forrása, But minden I'm fénynek, offering to the sun what I've gotten from it. de azt ajánljuk a napnak, amit kaptunk tőle. And this is the business of the disciple. És ez a tanítványnak a dolga. The disciple feels I have no qualification on my own. A tanítvány úgy érzi, hogy nincsen saját magamtól Don't come to képesítésem. Guru with the attitude that, Maharaj, it's your lucky day today Maharaj, ma jó napod van, szerencsés napod van, because I'm here to accept you as my Guru. mert itt vagyok én, hogy elfogadjalak You'll be very tanítómesteremnek. lucky if you get me as a disciple. Nagyon szerencsés leszel, hogyha engem megkaphatsz tanítványodnak. I'm very wealthy, I'm educated, very handsome, and also very humble. Nagyon gazdag és tanult vagyok, jóképű és nagyon alázatos. I can give you lots of donations and everybody will be very impressed if you have me as a disciple. Sok adományt képes leszek adni, és mindenkire nagyon jó benyomást fog tenni, hogyha tudják, hogy hogy én a tanítványod How we vagyok. come to Guru. Nem így jövünk hozzá, We come to Guru with nothing. hanem üres kézzel. I don't have anything. Semmim nincs. Sanatana Goswami was one of the most powerful people in all of India. Sanatana Goswami volt India egyik leghatalmasabb embere. He was a prime minister for the Nawab Hussain Shah. Nawab Hussain Shahnak a miniszterelnöke volt. He was extremely wealthy. Nagyon gazdag volt, He was extremely educated. He knew 5 or 6 languages. nagyon művelt volt, 5-6 nyelvet beszélt. He knew Shastra, both our Vedic Shastra. He also knew the Muslim Shastra. Ismerte a védikus írásokat és a muzulmán írásokat is. But when he came to Chaitanya Mahaprabhu to surrender, what did he say? Amikor viszont odajött Chaitanya Mahaprabhuhoz, akkor mit mondott?
Ke ami? Who am I? Ki vagyok én? I don't even know who I am. Azt se tudom, hogy ki vagyok. There's no question of going to Guru and impressing him that I'm very wealthy, I'm handsome, I'm beautiful, I'm this, I'm intelligent. I don't even know who I am. A szóba sem jöhet, hogy úgy menjünk oda a guruhoz, hogy majd milyen jó benyomást teszünk rá a műveltségünkkel, vagy gazdagságunkkal, stb. Úgy ment oda hozzá Chaitanya Mahaprabhuhoz, hogy még azt sem tudom, hogy ki vagyok. Nothing. Semmim nincs. I am nothing. És semmi nem vagyok. That's the way we come before Guru. Így jövünk Guru elé. And Krishna taught this in Braj Lila. És Krishna ezt tanította a Braj Lilában. When the gopis were taking bath in the Jamuna River. Amikor a gópik fürödtek a Yamunában. It's not a sensual topic. They were 5 years old. Ez nem egy érzéki téma, 5 évesek voltak. Krishna stole their clothes. Krishna ellopta a ruhájukat. And made them come out of the water standing there naked. És kijöttek a vízből mezítelenül ott álltak Those a poor parton. little girls, they were trying to cover themselves up whatever way they could. Szegény kislányok próbálták betakarni magukat úgy, ahogy tudták. And Krishna told them, if you want your clothes, És Krishna azt mondta nekik, ha akarjátok a ruhátokat, you have to put both your hands up in the air. akkor mind a két kezeteket tegyétek fel a levegőbe. The clothes represent our identity. A ruhák az identitásunkat, az azonosságunkat People, they képviselik. buy their identity, they purchase their identity in the form of clothes. Az emberek az azonosságukat ruha formájában vásárolják meg. I'm a cowboy with a cowboy hat. Cowboy vagyok, egy ilyen kalappal. I'm a biker. Ez biciklis. Biciklis. Motoros. I'm a hot babe in a bikini. Ilyen nagyon jó csaj vagyok bikiniben. And that's who I am. The clothes you can see. A ruhámból lehet látni. Our identity is in our clothes. Az azonosságunk a ruháinkban vannak. So Krishna is telling the gopis, you want some identity, put your hands up in the air and I'll give it to you. Krishna azt mondja a gópiknak, akarjátok az azonosságotokat, akkor tegyétek fel a kezeteket a levegőbe, és And én that's how we come before Guru and Krishna. Így jövünk Guru és Krishna elé, Naked. mezítelenül. With our hands in the air. Kezünk a levegőben. Not hiding anything. Semmit nem titkolunk el. It doesn't mean that you go before Indradyumna Maharaja or Shiva Maharaj like this. Don't do that, you'll get me in big trouble. Nem azt jelenti, hogy Indradyumna Maharaja vagy Shiva Maharaj elé így menjetek, nagyon nagy bajba kevertek engem. They won't let me come back to Hungary again if you do that. Nem engednek majd vissza Magyarországra, ha ezt csináljátok. But there's a symbolism there. De ott van ez a That when we come before Guru and Krishna, we're not trying to impress them. Amikor Guru és Krishna elé jövünk, akkor nem próbálunk mély We benyomást come tenni like rájuk, a blank slate. hanem Like a blank chalkboard. Empty chalkboard. I understand. Like a piece of blank paper. And what do we offer? És mit ajánlunk? We offer the things that we've gotten. Azt ajánljuk, amit kaptunk tőlük. And Gurudev is pleased by that. És Gurudev elégedett ezzel. That's what Vyasa-puja means. Ez jelenti a Vyasa-puja. Indradyumna Maharaj, he tells one story. Indradyumna Maharaja mondja ezt a történetet. How when Srila Prabhupada came to New Mayapur, Ugye, amikor Srila Prabhupada eljött az New Mayapurba, one day he called for Indradyumna Maharaj. egy nap hívatta őt, He was a grihasta at that time. ebben az időben grihaszta volt. And Prabhupada called for him privately, Prabhupada személyesen oda hívta, and he told him, my instruction to you is to preach boldly and have faith in the holy names. az utasításom neked az, hogy vakmerően prédikálj, és legyen hited a Szent And névben. Prabhupada told him, if you do that, Krishna will give you all facility. Ha ezt megteszed, akkor Krishna minden lehetőséget meg fog neked adni. And then Srila Prabhupada,
he gave Indradyumna Maharaj one of his own personal dotis. És akkor Srila Prabhupád az egyik saját dótiát odaadta Indradyumna Maharaj. Maharaj commented, he said, I wore that dhoti like a chadar for years until it finally just completely fell apart. És Maharaj mondja, hogy ezt a dótit ilyen csadarként hordtam évekig, amíg végül szétesett teljesen. But what is the worship of Indradyumna? What is the qualification of Indradyumna Maharaj? De mi a képesítése Indradyumna Maharajnak? He's taken what he got from Srila Prabhupada. Hogy fogta, amit kapott Srila Prabhupádától, And he's giving back the same thing. és ugyanezt a dolgot adta vissza. He's not claiming that I know something Prabhupada doesn't know. Nem állítja azt, hogy tudok valamit, amit Prabhupád nem tud. I have my own special contribution, which is different. Nem azt mondja, hogy megvan a magam különleges hozzájárulása, ami másmilyen. He just goes everywhere all over the world. Hanem megy mindenhova az egész Amazon világon. jungle, to the forests of Africa, to New Guinea and Australia. Az Amazon erdőbe, Afrikába vagy Ausztráliába, Mongolia, Russia. Mongóliába, And Oroszországban. Maharaj just does the same thing wherever he goes. És ugyanazt csinálja mindenhol. Chants Hare Krishna, Énekli a Hare Krishnát, and he speaks to people about Bhagavad Gita. és a Bhagavad Gítáról beszél And what's the embereknek. result of that? És mi az eredménye? We have the most amazing festival in Poland. Hogy a legbámulatba ejtőbb ünnep van fesztiválban. And as Srila Prabhupada instructed him, he said, if you just do this, then Krishna will give you all facility. És Prabhupád azt mondta neki, hogy ha ezt megteszed, akkor Krishna minden lehetőséget meg fog neked So adni. that's his qualification. Ez az ő képesítés. And that's our qualification. És ez a mi képesítésünk That's is. all that he asks for. All that he asked for. Ez minden, amit kért. Is that you give the same thing that he's giving to Srila Prabhupada. Hogy ugyanazt ad, amit Srila Prabhupád adott. Srila Prabhupada wrote one offering to Srila Bhaktisiddhanta one year. Srila Prabhupád írt egy felajánlást egy évben Srila Bhaktisiddhantának. And in that offering he said that what is really the Vyasa-puja? És ebben a felajánlásban felteszi azt a kérdést, hogy mi valójában a Vyasa-puja. Let's see if I can find that. He said, Phula phala mahotsave puja nahi hoy vanira sevaka jay seta pujai. Offering flowers and fruits, having a big festival and a big feast, that's not really Vyasa-puja. Virágokat és gyümölcsöket ajánlani, és nagyot lakomázni, ez nem Vyasa-puja. Prabhupada said, what does Vyasa-puja really mean? Mit jelent valójában a Vyasa-puja? Vanira sevaka jay seta pujai. That person who's following the message, the order of Gurudev, that's the real Vyasa-puja. Az a személy, aki valójában követi Gaudiya-nak az üzenetét, az utasítását, ez az igazi And therefore I Vyasa-puja. say we're not a personality cult. Ezért mondtam azt, hogy ez nem egy személyi kultusz. We have a mission. Missziónk van. And the way to please Guru is not just to jump up and down with Gurudev's picture on my t-shirt. És a módszer arra, hogy Gurudevát elégedetté tegyük, az nem csak az, hogy Gurudeva képével van egy pólónk, és abban fel alá We ugrálunk. want to come with our hands with the same thing that he gave us. Hanem azt szeretnénk, hogy úgy jöhessünk oda hozzá, hogy ugyanaz van a kezünkben, amit ő adott nekünk. We want to give to other persons. Hogy akarunk adni másoknak. And that's the glory of Gurudev. És ez Gurudev That's the dicsősége. qualification of Gurudev. Ez Gurudev képesítése. He's kritagya. He's grateful. Hogy ő kritagya, hálás. And he's executing the order that he's gotten from his guru. És végrehajtja azt az utasítást, amit ő kapott az ő gurujától. So there are many bona fide gurus, but to find even one bona fide disciple is a very difficult thing. Sok hiteles guru van, de csak egyetlen hiteles tanítványt találni egy nagyon nehéz dolog.
My Guru Maharaj, he used to quote a verse sometimes from the Gopal Champu. A Gurudevám idézte ezt a verset a Gopál Csampugból rendszeresen. Nirpo nahari sevita vyayakriti nahayarpakaha kavir nahari varnakashiti gurur nahayashritaha guni nahari tatpara sadasadyuna krishnasrayaha sana braja rama nuga savridhi sapta salyani me. He says there's 7 different types of persons who are Shalyani me, they're like a spear in the heart. 7 különböző személy van, akik olyanok, mint egy tör. A knife in the heart will cause pain to our heart. Tör a szívben jó lesz. Nipo nahari sevita, someone who's a leader, a manager, or a king, but he doesn't worship Krishna. Valaki, aki vezető vagy király, de nem imádja Krishnát. The second is someone who's wealthy, but he doesn't give any money, any donations to Krishna. Valaki, aki gazdag, de nem adományoz Krishnának. The third is a poet who doesn't use his ability to glorify Krishna. Egy költő, aki nem használja a tehetségét arra, hogy Krishnát dicsőítse. The fourth, Shrita Guru na haryashritaha, is a disciple who takes shelter of Guru but doesn't take shelter of Krishna. Az a tanítvány, aki menedéket keres a Gurunál, de nem vesz menedéket Krishnánál. It's a personality cult. Ez egy személyi kultusz. He takes shelter of that person because Omkarnath will like it very much if I take shelter of him and if I glorify him very much. Yes. Mert Omkarnának Sri Yugavadi, yes. Sri Yugavadi is very happy. teszek náluk, és őket dicsőítem. But really, sadhu is somebody who doesn't want that. De egy igazi szádu ezt nem akarja. Sadhu wants to see us worship Krishna. A szádu azt akarja látni, hogy Krishnát imádjuk. The fifth person who's like a knife in the heart. Az 5. személy, aki olyan, mint egy kés a Someone who szívben. has good qualities, but they're not enthusiastic to serve Krishna. Akinek jó tulajdonságai vannak, de nem lelkesek Krishnát Sixth szolgálni. person is like a knife in the heart. 6. Someone who has good intelligence, but they don't surrender to Krishna. Valaki, akinek jó intelligenciája van, de nem hódol meg Krishnának. Seventh knife in the heart. A 7. nyíl a szívben. The same person who may surrender, but he doesn't become a follower of the gopis of Vrindavan. Lehet, hogy valaki meghódolt, de nem válik a vrindávani gópik követőjévé. So this is how we please Gurudev. Így tesszük elégedetté Gurudevát. We want to think of Gurudev's pleasure. Akarunk Gurudev I want to finish. I have 2 stories I really want to tell you. gondolni. Van 2 történet, amit nagyon-nagyon szeretnék elmondani. One story is from Vrindavan. Az egyik történet Vrindávanából van. It's a few hundred years ago this story happened. Egy pár 100 évvel ezelőtt történt. And the second story is from a newspaper in Orissa. A második pedig egy orisszai újság volt. So, how many of you have been to Vrindavan? Raise your hand. Hányan voltatok Vrindávanában? How many of you have been to the Radha Damodar temple? Hányan voltatok a Radha Damodar How templomban? many of you have been to Nityananda Vat near the Radha Damodar temple? Anybody? És ott Radha Damodar It's templom also called közelében a Sringara Vat. Nityananda Vátnál, vagy Sringara Vátnál. So this is a story about that place. Erről a helyről szól a történet. There was one exalted devotee, his name is Nanda Kishore Goswami. Volt egy nagyon emelkedett személy, Nanda Kishore And Goswami. Nanda Kishore Goswami had many disciples. És Nanda Kishore Goswaminak sok tanítványa volt. And a lot of them were like, they were really good. They were working with the BBT. I think they were Sanskrit experts. És egy csomó közülük a BBT-vel dolgoztak, BBT-ben dolgozott, vagyis szanszkrit. But amongst them he had one disciple whose name was Bondu.
De volt közöttük egy, akinek a neve Bondu volt. Bondu. Bondu in Hindi means someone who's a little intellectually challenged, an idiot. Bondu az azt jelenti, hogy valaki, aki az intellektuális kihívásoknak nem tud megfelelni. Hát mutat. Bondu didn't have a Bhakti Shastri degree. Bondu nem végezte el a Bhakti Shastrit. He wasn't really expert at distributing books. És nem volt olyan jó a könyvosztásban sem. He was a lousy musician. He couldn't sing for anything. Nem tudott szépen énekelni. But Bondu loved his Guru Maharaj. De nagyon szerette a Guru Maharaját. Nandakishore Goswami, seeing that Bondu really couldn't do much of anything, he told Bondu, "You take care of the cows." Nandakishore Goswami, amikor rájött, hogy Bondu nem nagyon tud semmi más csinálni, mondta neki, hogy vigyázzon a And so tehenekre. Bondu, every day, he would take the cows across the Jamuna River to Bandiravan. És azért Bondu minden nap átkelt a Jamunán a tehenekkel, és elvitte őket a Bandiravan. To this day, you may be fortunate if you go to Vrindavan, you'll see sometimes the Gwalas, the cow people, they still take their cows across the Jamuna River. Ha szerencsések vagytok, akkor ma is láthattok olyan bridgebászikat, akik átviszik a teheneiket a Jamunán. Now one day, when Bondu was there, he met a couple of Brijbasi children. Egy nap, amikor Bondu ott volt, találkozott két bridgebászi kisfiúval. Maybe like the age of Balaram. What's your name? Balarámnak a kortársai What's your talán. name? Téged hogy hívnak? Malini? Molly. Molly. How old are you? Molly. Let me guess. 18. 18 éves vagy? 6, 7. Oh my God, you look much older than that. 7 éves. De ennél idősebbnek nézel ki. Nagyobbnak. These boys, they were maybe your age. Ezek a fiúk úgy kb. A kortársaid And they lehettek. told Bondu, it's very good that you come here to Bandiravan És azt mondták Bondunak, hogy nagyon jó, hogy ide jársz. and herd the cows here, because Krishna and Balaram, they come here every day also and herd the cows. És itt legelteted a teheneket, mert Krishna és Balarám is naponta ide jön, és ők is legeltetnek Bondu itt. said, really? És Bondu azt mondta, Yeah. tényleg? And if you're very fortunate, maybe you'll get to see them. És ha nagyon szerencsés vagy, akkor lehet, hogy majd egy nap megláthatod. Bondu őket. was very excited. Bondu nagyon He was izgalomban looking, jött. where's Krishna, where's Krishna? És kezdte keresni The whole Krishnát. day went by, he didn't find Krishna. Az egész nap eltelt, de nem találta meg He was Krishnát. searching the next day, Hát tovább the folytatta day a after keresést. that, A következő nap For the és a whole week. következő nap, egész for a few héten, weeks, for a few hétig, months. pár hónapig, And Bondu didn't find Krishna. és Bondu nem találkozott Krishnával. One day, Bondu felt so sad, he started crying. Bondu egy nap olyan szomorú volt, hogy sírva fakadt. I'm so unfortunate. Olyan szerencsétlen vagyok. Krishna's here. Krishna itt van, I can't see him. de én nem látom. At that time, a couple of boys who were also taking care of cows nearby, Akkor két fiú, akik szintén teheneket legeltettek they ott a heard Bondu közelben, crying. meghallotta, hogy Bondu They became sír, very concerned. és nagyon aggódni The boys, they kezdtek came running miatta. there. Sadhu Maharaj, is everything okay? És kérdezték tőle, hogy Sadhu Maharaj, minden rendben? Did you break a bone or something? Why are you crying? Eltölted valamidet? Valami baj van? Miért sírsz? And Bondu said, I can't see Krishna. I can't find Krishna. Nem látom Krishnát, nem találom Krishnát. And they said, oh, it's one of those Hare Krishna people. Jó, van az egyik ilyen Krishnás fickó. They said, look, we meet a lot of people like you. They come here to Vrindavan and they cry and they look for Krishna. Mi sok ilyennel találkozunk, mint te vagy. Ide jönnek, Vrindávanába sírnak Krishna után. Take our advice. We live here. We're Brijbasis. Fogadd meg a tanácsainkat. Mi Don't itt waste your lakunk, time. Brijbászik vagyunk. Ne pazarold az We've seen idődet. so many people crying and crying. They spend their whole life looking for Krishna. They can't find him.
Annyi embert látunk, aki idejön, sír és sír, egész életükben keresik Krisnát és nem Don't találják. waste your time. Ne pazarold az Be idődet. our friend. Legyünk We barátok. also take care of cows. Mi is tehenekre So vigyázunk. Bondu made some new friends. Bandunak jó barátai. And every lettek. day he would go and play with his new friends in Banduravan. És minden nap ment és játszott Bandiravánban az új One barátaival. day, when Bondu was leaving the ashram in the morning, he took a big sack of atta flour and put it on his head. Egy reggel, amikor Bandu éppen kilépett az ashramból, akkor egy zsák búza liszt volt a fején. And Nandakishore Goswami, seeing him with his leg big of flour, said, Bondu, where are you taking the flour? Nanda Kisorgoszlámi pedig rákérdezett, hogy Bandu, hova viszed azt a lisztet? Bondu said, oh Gurudev, I have some friends in Banduravan. Gurudev, van pár barátom ott Bandiravánban. Oh, you never told me about them before. Sosem beszéltél róluk. Igen, Gurudev, we're going to have a big bandar, a big festival today. So I told him I'd bring some flour, we'll cook something. Ma ilyen kis ünnepséget csapunk, úgyhogy mondtam nekik, hogy én majd hozok lisztet. Tell me about your friends. Mesélj a Gurudev, barátaidból. they're very nice. They're Brijbasi boys. Gurudev, nagyon jó fiúk, Brijbászik. They also take care of the cows. Ők is teheneket legeltetnek. They're my good friends. They're really good. Jó barátaim, jók tényleg. And especially my friend Kanu. És főleg a barátom Kánu. Who is this Kanu? Ki az a Guru Kánu? Maharaj. He's the head of all the boys. Ó, Guru Maharaj, ő a feje az összes fiúnak, a Guru Maharaj, vezetője. he's really beautiful. És Guru Maharaj annyira szép. He's black, and I know usually black is not such a beautiful color, but Guru Maharaj, somebody's black, but he's so beautiful. Guru Maharaj fekete, és tudom, hogy a fekete emberek nem olyan szépek általában, de Guru Maharaj tényleg ő gyönyörű. Nandakishore Goswami said, really, tell me more. Kis Bogoszlámi, hogy tényleg? Kicsit beszélj még róla. Guru Maharaj, the cows, everyone loves him so much. A tehenek, meg mindenki nagyon-nagyon szeretik And őt. Gurudev, he plays the flute. És fuvolázik. And when he plays the flute, crazy things happen. És amikor fuvolázik, őrülő dolgok történnek. I saw with my own eyes once the Jamuna River stopped flowing when he started playing his flute. A saját szememmel láttam Gurudev, hogy egyszer, amikor fuvolázott, akkor a Yamuna folyó Another time, he was playing his flute, and I saw there was a pool of water, and the pool of water became hard, and some birds got their beaks caught in it. És egyszer meg azt történt Gurudev, hogy fuvolázott, és ott egy kis pocsolya, a madarak ittak, és megdermedt a víz a fuvola hangjától, és ezért a madaraknak a csőre beleragadt a vízbe. Gurudev, I'm not making it up. I saw it. Another time, he played his flute, and some stones started melting. És Gurudev, tényleg nem hazudok, ezt nem csak úgy kitalálom, azt is láttam, hogy egyszer fuvolázott, és megolvadt egy kő. Nandakishore Goswami said, Bondu, I'd like to meet your friends. Annak is Olgoszlámi erre azt mondta, figyelj Bondu, szeretnék találkozni a barátaiddal. When you meet them today, tell them they're all invited to come here to the ashram tomorrow. Amikor találkoztok, akkor mondd meg nekik, hogy mindannyian meg vannak hívva ide az ásramba holnap. Bondu said, really, Gurudev? Tényleg, Gurudev? Yeah, all of them you bring. Igen, hozzá mindannyiukat. So that day, Bondu, when he was playing with Krishna and the other boys, Így aztán aznap, amikor Bondu játszott Krishnával és a he fiúkkal, said, hey Kanu, good news. Kánu, jó hírem van. My Gurudev is inviting everybody tomorrow to come to the ashram, big feast. A Gurudeván mindenkit meghívott az ásramba egy nagy lakomára. And Krishna was quiet for a moment. És Krishna egy pillanatig elhallgatott, elcsendesedett. And Krishna told him, he said, Bondu, I'm sorry. You tell your Guru Maharaj that he can't see me in this lifetime. Bondu, mondd meg a Guru Maharajodnak, hogy ő nem láthat engem ebben az életében. Bondu said, don't joke with me like it's Gurudev, come on. Ne viccelj már, ez a Gurudeván, gyere! Krishna said, no, Bondu.
I'm sorry, but your Gurudev, he can't see me in this lifetime. Nem, Bondu, sajnálom, de a Gurudevád nem láthat engem ebben az életében. Bondu didn't say anything. Bondu nem mondott semmit, His lips started quivering. de az ajkai remegni He kezdtek. spun around and started walking away. Sarkon fordult, és elszaladt. And Krishna said, hey Bondu, what's going on? És Krishna mondta, de hát Bondu, mi történt? Bondu wouldn't even look at him. Bondu még hátra se nézett, meg rá sem Over his nézett. shoulder, as he was walking away, Bondu said, you're not my friend anymore. Ahogy nagyon határozottan ment el, mondta Krishnának, csak így félváról, hogy már nem vagy a barátom többé. If you won't come to see my Gurudev, I don't want to ever see you again. Hogyha nem jössz el meglátogatni a Gurudévámat, akkor soha többet nem akarlak látni. Then Krishna, who's run after by the greatest of yogis and mystics, started chasing Bondu. És akkor Krishna, aki után minden jogi szalad, elkezdett szaladni Bondu után. And he grabbed Bondu's kurta. És megragadta Bondu And he kurtáját. said, of course I can go. You're Gurudev, of course. I'm just teasing. Csak vicceltem. Persze, hogy tudok menni. Ez a... What I meant to say is that Balaram can't come more because it's his birthday tomorrow. Csak úgy értettem, hogy Balaram nem tud jönni, mert az ő szülinapja van. So your Gurudev is asking, I have to go. Hogyha a Gurudévát hív, akkor muszáj mennem. So this is how nishta, how fixed a disciple should be in their service to Gurudev. Ennyire nista, ennyire fix legyen egy tanítvány a Gurudévájához. An amazing thing happened in the 9th chapter of the 7th canto of the Bhagavatam. Lord Nrsimhadev, he told Prahlad Maharaj, Prahlad, I like you a lot. A Bhagavatam 7-ének 9. fejezetében az Úr Nrsimhadev azt mondta Prahládának, hogy hát Prahlad, én nagyon szeretlek téged. Prahlad, I want you to come and stay with me. Szeretném, hogyha eljönnél velem és velem laknál. And you know what Prahlad told him? És tudjátok, mit mondott Prahlad? Nem. Krishna's inviting you to come and be with him. Krishna Not just Krishna. meghív, But Lord Nrsimhadev, it's kind of hard to say no to. és nem csak hogy Krishna, de az Úr Nrsimhadev, akinek nehéz nemet mondani. Tends to get a little angry sometimes. Hát azért néha dühös lesz. And Prahlad is telling him no. És Prahlad nemet mondott neki. What did he say? Mit is mondott? Prahlad told him, this is verse in the 9th chapter, the 7th canto. Ez a 7. ének 9. fejezetéből egy vers. Evam janam nipatitam brabhavahi kupe kama vikama manuya prapatan prasangat kritvatmasat surasina bhagavan grihita soham gatam nuvisujeta vabritya sevam. I'm very sorry, I can't go with you. Nagyon sajnálom, de nem tudok veled menni. I have something more important to do. Valami fontosabb dolgom van. What's more important than going with the Lord when He's telling you to come? Mi fontosabb, mint az, hogy az Úrral menjél, amikor az Úr hív téged? I have the service of my Gurudev. A Gurudévámnak való szolgálatom ott van. Narad Muni, he saved me. Nárada Muni megmentett engem. And how can I leave his service to come and be with you? Hogyan hagyhatnám itt a szolgálatát azért, hogy veled legyek? So important is his service to Guru. Ennyire fontos Gurudéva So on this szolgálata. day we want to remember the service of Indradyumna Maharaja. Ezen a napon ma szeretnénk emlékezni Indradyumna Maharaja We szolgálatára. want to make some offering to him that he'll appreciate. Olyan felajánlást szeretnénk neki tenni, amit értékelni fog. Maybe 20 years ago I was in Bhubaneswar in Orissa. Talán 20 évvel ezelőtt volt, Bhubaneswarban voltam, Orisszában, And our assistant one day, he came to me with a local Samaj Odia newspaper. és az asszisztensünk, mit tudom én, igen, asszisztensünk jó lesz, jött hozzám a Szamádzsal, a helyi újsággal. I remember the date. It was like
January 2nd or 3rd of the year 2000. 2000. január 2-án vagy 3-án volt. And the article, written in Odia, was by a local journalist. A cikk, amit mutatott nekem, ez Oriya nyelven volt, egy helyi újságíró írta. And he wanted to write a special story for the new millennium, for the year 2000. Az új ezredévre akart egy különleges cikket írni. So 2020, ugye? he purchased a ticket to some island off the coast of New Zealand. Jegyet vett Új-Zéland mellett levő egyik szigetre, Because he wanted to be there when the first rays of the sun fell on the planet for the year 2000. mert ott szeretett volna lenni, hogy ott, ahol a nap első sugara, ahova fog majd esni az új évezredben, 2020-ben. This Odia man, he went to that island off the coast of New Zealand. He found there were many, many people there. És egy csomó ember ott volt 2000-ben. Many people had come together there we wanted to be first. I want the sun to fall on my head first for the year 2000. Azt szeretném, hogyha a napsugara az én fejemre esne először 2000-ben. But it was a cloudy day. De felhős nap volt. So he's kind of trying to figure out, how am I going to write this article? Azon gondolkodott, hogy fogom most megírni ezt a And then cikket. suddenly he heard a strange sound. És aztán valami érdekes hangot And this is what hallott, he was writing about in his article. és erről írt a cikkben. He said, I'm off the coast of New Zealand, but it was a sound, a familiar sound that I've heard many times in Orissa. Szóval itt vagyok Új-Zéland mellett egy szigeten, de egy olyan hangot hallok, amit sokszor hallottam Orissában. What was the sound? He could hear the sound of kartals and mridanga. And he came closer. What is this sound? Közelebb jött, hogy mi ez a hang, And then he heard people chanting Hare Krishna. és aztán hallotta, hogy emberek Hare Krishnát Every énekelnek. village in Orissa, they chant Hare Krishna mantra. A Hare Krishna mantrát Orissában minden faluban Now énekel. he's gone all the way this far distant island off the coast of New Zealand, and he hears somebody chanting Hare Krishna. Elment Új-Zéland mellett egy szigetre, és itt is hallja a Hare Krishnát. So he goes closer, and he sees a group of Bideshis, Western white people, chanting Hare Krishna and dancing. Közelebb megy, és mit lát? Egy csomó fehér vaisnavát, akik Hare Krishnát énekelnek. And then he sees that they're worshiping someone amongst them. És aztán látja, hogy valakit imádnak, But he couldn't quite see. de nem látta He got a jól. little closer, Kicsit közelebb ment, and he saw Jagannath. és látta az új Jagannathot. Oh, he's come all the way from Orissa, this distant island off the coast of New Zealand. He sees Jagannath. Oh my God. Eljött Orisszából, Jagannath földjéből, Új-Zéland mellett egy kis szigetre, és itt látja Jagannath But this is imádatát. a pretty good thing for my article. I got to write about this. Gondolta, hogy erről tényleg muszáj írnom, elég jó lesz a cikk. So then he asked one of the Western devotees, who's in charge here? De megkérdezte az egyik nyugati baktát, ki itt a főnök? And they pointed to some Western sannyasi. És egy ilyen nyugati szanyászira mutattak. Said, what's his name? Hogy hívják? And they said, Indradyumna Maharaja. Indradyumna Maharaja hívják. Now, for those of you who don't know, in Orissa, when you say Indradyumna Maharaja, it means the person who originally installed the deity of Jagannath. Aki esetleg nem tudja, Indradyumna Maharaj az a király volt, aki eredetileg Orissában beállította az új Jagannathot. But this happened to be our ISKCON Indradyumna De Maharaj. természetesen itt az iszkonos Indradyumna Maharajról And volt this szó. poor reporter, he was just, he didn't know what to think. Szegény újságíró nem tudta, mit gondoljon. So he went to speak to Indradyumna Maharaj. Beszélt Indradyumna Maharajjal, It's a cloudy day. felhős nap And then volt. suddenly he wrote that suddenly there was a hole in the clouds Hirtelen egy ilyen lyuk képződött a felhők között, and a ray of sunshine came through the clouds. és jött egy napsugár The keresztül. first sunshine to touch the planet in the year 2000. 2000-ben ez volt az első napsugár, amely megérintette a Földet, And it fell on the deity of Lord Jagannath. és az új Jagannath múltjára esett. This was the article that my friend came to translate for me.
Ez volt a cikk a Szamácsban, amit a barátom jött, hogy lefordítson nekem. Some years ago, we were invited to take part in Indradyumna Maharaja's Vyasa-puja program in Ukraine. Pár évvel ezelőtt Ukrajnában meg voltunk hívva, hogy részt vehessünk Indradyumna Maharaj Vyasa-pujáján. And I told this story then also. Elmondtam ott ezt a történetet. So this is real Vyasa-puja. Ez az igazi Vyasa-puja. Vyasa-puja doesn't mean just one day that we come with some flowers and fruits and we have a feast. Vyasa-puja nem csak azt jelenti, egy nap az évben, amikor ajánlunk virágokat, gyümölcsöket és lakomát, But it's something we do in every moment of our life, with every breath of our life. hanem ez egy olyan dolog, amit az életünk minden pillanatában teszünk, és minden lélegzetvétellel. We do it vinoda patram with our folded hands. Vinoda patraként összetett kézzel. And if you don't try to offer the same thing we've gotten from Gaudiya to him, then you become vinoda patram, you become a joker. És hogyha nem próbálod meg visszaajánlani az Gaudiyának, amit tőle kaptál, akkor bohóccá válsz. So I've gone a little bit over time, and Omkar Prabhu, he's a very angry person. He's going to do something bad to me, I'm afraid. Kicsit túlmentem az időn, Omkar Prabhu nagyon dühös személy, So I want to take a little help from all of you. ezért kis segítségeteket szeretném Please kérni. protect me. Védjetek meg! But I just would like to ask everybody. We told some jokes. My jokes, I hope, are good. But we told some jokes and a few shlokas and things. I'd like to ask you, devotees, if you have any reflection, anything you personally like to share today about Guru, about what we talked about, or about Indradyumna Maharaj. Szóval mondtunk egy pár viccet, meg egy pár slókát, de hogyha most nektek van valami, amit szeretnétek megosztani a Gururól, vagy Indradyumna Maharajról, vagy arról, amit mondtunk, akkor ez egy jó idő. About 20 years ago, I was a personal servant to one old sadhu who was a friend of my Guru Maharaj. Kb. 20 évvel ezelőtt a személyes szolgája voltam egy szádunak, aki a Gurudevának egy régi My Guru Maharaj once gyermekkori commented that he barátja was, volt. his name was Fakir Mohan Prabhu. And Fakir Mohan, he said, was the greatest scholar in the world on the history and life of Chaitanya Mahaprabhu. Fakir Mohan Prabhunak hívták, és a Gurudevám azt mondta róla, hogy Fakir Mohan Prabhu volt az egész világon a legnagyobb szakértője Chaitanya Mahaprabhu életének és tehát a történelmi He aspektusának. was an old man. Egy idős személy He was volt, a Gaudiya Vaishnava devotee. Gaudiya Vaishnava, He had not been to Vrindavan in 50 years. és 50 éve nem járt Vrindavanában, I offered to take him. és felajánlottam, hogy elviszem. And when we were there, I took him around and introduced him to different ISKCON leaders. És amikor ott voltunk, akkor körbevittem és bemutattam különböző ISKCON vezetőknek. Introducing to Parthasarathi Maharaj and Radhanath Maharaj and different devotees. Parthasarathi Maharajnak, Radhanath Swaminak, különböző baktáknak. And then I took him to meet Indradyumna Maharaj. Aztán elvittem bemutatni Indradyumna Maharajnak. And actually, Fakir Mahaprabhu later commented, he said, I think Indradyumna Maharaj and we were friends in some past life. És Fakir Mahaprabhu azt mondta, azt hiszem, hogy Indradyumna Maharaj és én barátok voltunk előző életünkben. But they had such a very sweet, loving exchange. Nagyon édes, szerető kapcsolatuk teremtődött azonnal. And Fakir Mahaprabhu, he was dressed in white dhoti. He was a teacher in the university, sadhu. Fakir Mahaprabhu egy szádu volt, aki tanított az egyetemen, fehér ruhát viselt. But he always respected Indradyumna Maharaj because he's a sannyasi and a sadhu. De mindig tisztelte Indradyumna Maharajot, aki egy szanyászi és úgy szádu. And I saw several times this old man, Indradyumna Maharaj, wrestling with him on the ground because Indradyumna Maharaj is trying to touch his feet. And he's trying to touch Indradyumna Maharaj's feet. És jó párszor láttam, hogy ez megtörtént, hogy itt van ez az idős ember, és ott birkóznak a földön Indradyumna Maharajjal, mert mindegyik próbálja megérinteni a másiknak a lábát. And although I'd met Indradyumna Maharaj many times over the years prior to that, És bár sokszor találkoztam az évek során Indradyumna Maharajjal ezelőtt is, that was really kind of a first meeting for me in one sense.
Ennek ellenére ez volt egy első találkozásunk Because számunkra I really valahogy. got to see something of Indradyumna Maharaja's heart. Mert akkor valóban képes voltam meglátni valamit Indradyumna Maharaj And since szívéből. then, I've seen many times how Indradyumna Maharaj has such an intimate, loving relationship with many sadhus in Vrindavan. Ezóta is sokszor láttam, hogy Indradyumna Maharajnak nagyon szerető kapcsolata volt sok szádúval Vrindávanából. And they love him and they respect him. És nagyon szeretik őt, és Not nagyon just, tisztelik I'm őt. talking about, I don't want to say names, but big Goswami sadhus, Goswami temples in Vrindavan. Most direkt nem akarok neveket mondani, de nagy-nagy száduk Vrindavan Goswami templomokból He's very highly respected. nagyon mélyen tisztelik. I was with Indradyumna Maharaj and Fakir Mahaprabhu one year for Govardhan-puja at Govardhan. Egyik évben Govardhan-puja napján Indradyumna Maharajjal és Fakir Mahaprabhuval We were voltam. at our ISKCON center, Ott voltunk az ISKCON and I központunkban. had the good fortune to take prasadam with the two of them. És abban a szerencsében volt részem, hogy kettőjükkel praszádomolhattam. And at one time, Indradyumna Maharaj, he reached over and he grabbed some of Fakir Mahaprabhu's remnants off his plate and ate it very quickly. És egy pillanatban megtörtént az, hogy Indradyumna Maharaj gyorsan elvett valamit Fakir Mahaprabhu tányérjáról, és nagyon gyorsan megette. Fakir Mahaprabhu became so disturbed, I thought he was going to cry. No! És Fakir Mahaprabhut ez annyira zavarta, hogy sírva fakadt, hogy nem And lesz. then Fakir Mahaprabhu started yelling at me. És elkezdett velem kiabálni. Why did you let him do that? Miért engedted ezt meg neki? And then Indradyumna Maharaj, he hit me. És aztán Indradyumna Maharaj In the head. megütött. Like that. Hard. Elég jó nagy pofont le kellett neki. Nonsense rascal Madhavananda, why did you allow that? Még azt hisz, pomáda van, de ezt miért engedted? Well, what did I do? I just did it myself. Békésen passzádomok kettőjük között. I was very happy and I felt very blessed to get the merciful slap of Indradyumna Maharaj. Nagyon boldog voltam, hogy megkaptam Indradyumna Maharaj kegyes pofonját. Such a personality, he loves sadhus. Ilyen személy, aki nagyon szereti a And he szádukat. loves Srila Prabhupada so much. És annyira szereti Srila Prabhupádot. He's given his life to Prabhupada. Az egész életét odaadta Prabhupádnak. He's given his life to spreading the holy name, Bhagavatam, Gita. Az egész életét odaadta annak, hogy a szent nevet, a Bhagavatamot, a Bhagavad Gitát terjessze. So Omkarnath Prabhu is really going to get on my case, but it'll help if somebody else has a comment or a question. Most nagyon ki fogok kapni, és nagyon segítene, hogyha valaki másnak is Yeah, I lenne can tell valami he's really angry. He hozzáfűzése. looks gentle, but he's angry in the Olyan kedvesnek néz ki, de igazából belül for benne a düh. Does anybody have any reflections you want to share, Prabhuji? Loudly, please. And sorry, Madam Prabhu, that couldn't make it in the morning. Just down with some flu. We were going to cancel everything because you weren't here, but the devotees should know and we should go. But it's kind of alright, and I just had to be there for this for some sun prayers, and I'm just so glad that you spoke so beautifully again. But you know, Indradyumna Maharaj is my spiritual master. So, not just because it's the beauty of the disciple. Just really wanted to mention one of his qualities is that I want to translate all this. sorry. Szóval először elnézést kért, hogy nem tudott itt lenni reggel, mert kicsit beteg. A férjem mondta, hogy el akartuk törölni a programot, de aztán megjelent. És aztán mondta, hogy nem csak azért, mert ez a tanítvány kötelessége, hogy dicsőítse a lelki tanítómesterét, de muszáj volna mondanom valamit, és hogy egy különleges tulajdonságáról fog beszélni. So I traveled with him, he stayed with us, we had the opportunity to
to serve him. Mi utaztunk együtt, lakott is nálunk, volt lehetőségem szolgálni őt. He used to come to Eger every year for a good while. Volt egy időszak, amikor minden évben jött Egerbe. And one quality I always observe is that És ez egy tulajdonság, amit mindig amit észrevettem, is that he gonna make it quick. So he's just never discriminating, you know, whoever ezt muszáj rövidre fognom, sohasem tett megkülönböztetést. so whoever he meets or comes to him, he always Bárki is jön hozzá, bárki találkozik vele, they always leave with the impression that this meeting was the most important thing in their lives because they got Krishna. ezek a személyek mindig azzal a benyomással mennek el, hogy ez volt a legfontosabb találkozás az életükben, mert megkapták Krishnát. I remember once we were in Dublin and we were coming home from a preaching program and the streets were full of like junkies and you know all of these characters and some came up to him saying like, oh, Hare Krishna, whatever. And then he would stop and talk to them. And then these really wild characters and they would go like, oh, thank you. Nice meeting you. And then, you know, like, as the Sadhu Samyastika says with the sadhus are, Dira Jana Priya Karo. I respect people by their friends because they can feel it. Egyszer voltunk Dublinban, és egy ilyen prédikáló programmal jöttünk visszafele, és nagyon sok ilyen elég vad alak volt. Hát este volt. és ottan viccelődve jöttek, hogy Hare Krishna, de ott volt Maharaj, és akkor elkezdett hozzájuk beszélni. És akkor ezek a vad alakok ilyen nagyon tisztelettudóan kezdtek viselkedni vele. És tényleg azt láttam, hogy ott volt ez, hogy ő mindenkinek kedves volt még, tehát a Dira Jana, hogy még az ilyen ellenséges vad fickóknak is nagyon kedves lett, és ilyen nagyon tisztelettudóan mentek el. And it's a funny thing related to this. Sripad Prabhu told me, like, you know, he traveled 18 years with him, and he told me that anytime he sat down anywhere after a program, people would always run to. I mean, no, actually, no. His point was that if they sat down somewhere and people didn't know either of them, so like, you know, normal people wouldn't know if this is a sannyasi or this. Like he said that they never approached him, they always just flocked to Maharaj with questions. So it was just like, you know, out of humility as well, but like he said that it's a fact. Like he said that from age 2 to age 92, everybody's just drawn to Maharaj. És Sikolád mondta, hát olyan 8-9 évet, 18 évet utaztak? 18 évet utaztak együtt Indradyumna Maharaja-jal, és Sikolád mondta nekem, hogy bármikor, bárhol leültek együtt, oda mindig elkezdtek jönni az emberek. És soha nem hozzájöttek, hanem mindig Indradyumna Maharajhoz. 2 évestől 92 éves korig mindenki hozzáfordult, és tőle kérdezett dolgokat. Ezek az emberek nem tudták, hogy ki a szannyászi, vagy hogy mit jelent a ruha, vagy mi, de mindig automatikusan Maharajhoz mentek. So
So I just always admire this quality in him, that he would never discriminate. Anybody can come, and he's giving his full heart to anybody and everybody, just the same way. Whether it's a head of state or... Mindig annyira csodáltam benne ezt a tulajdonságot, hogy bárki jöhet hozzá, és a teljes szívét adja mindenkinek, attól függetlenül, hogy ez most egy kormányfő, vagy egy egyszerű ember, vagy egy akárki, és hogy nem tesz megkülönböztetést. Ez a tulajdonsága különösképpen mindig nagyon megragadott. You know, in America, there's a saying, common saying, when something nice happens to you, you say, I thought I died and went to heaven. Amerikában van ez a mondás, hogy ha valami jó dolog történik veled, akkor szó szerint úgy lehet ezt lefordítani, hogy azt hittem, hogy meghaltam, de a mennyországba jutottam. So today I thought, I think I died and I went to Eger. Én nem azt elmondhatom, hogy azt hittem, hogy meghaltam és Egerbe jutottam. And for me, Eger is such a special place. Számomra Eger annyira különleges hely. And now I understand partly why, because I find a lot of the presence and spirit of Indradyumna Maharaja. És most már értem, hogy miért, mert nagyon erősen érzem Indradyumna Maharajnak a jelenlétét itt. To Vyasa-puja and other devotees. Rajtad keresztül és máskon keresztül. So I thought I died and I went to Eger. Azt hittem, hogy meghaltam és Egerbe jutottam. Anybody else want to share anything? Anything about Guru Tattva or anything else? Ahogy szeretnéd. Fordíthatod te is, az is. Jó. Hát elég nehéz felszólalni, ilyen baktán után. It's a little hard to say anything after the devotees. Meg ilyen Because érzelmi there's devotees. állapotban, amit most kaptunk. And in this emotional state that we were given. De szeretném én is minden Maharajot dicsérni. But I would also like to glorify Indradyumna Maharaj. Amikor először megláttam életemben, akkor egy hatalmas robbant a szívem. És azt éreztem, hogy már ismerem. Hogy már ismerem, már láttam. When I first met him, my heart, like I had like a big heartbeat, and I felt that I already know him. Nem ismertem, nem találkoztam vele előtte, és volt már ilyen kisoromban ilyen érzésem másokkal, amikkel találkoztam. I didn't know him. I have had this feeling before that I know somebody from before when I was home. Meg nehézségekére óriási senki vagyok, semmi kapcsolatom vele, én Maharajjal. And don't misunderstand, I'm nobody. I don't have that kind of relationship with him. Csak ez volt a tapasztalat. But just this was my experience. Akkor nem magamról fogok beszélni. But I'm not wanting to speak about myself. Ahogy mondta Bondu, úgy Maharaj jött a hétverekre. As Avadhuta Prabhu said, Indradyumna Maharaj came to Eger every year. 90-es évek közepén történt ez. This was in the mid-90s. Volt egy program a művelődési háttér Egerben. There was one program in a like a house of culture or something here in Eger. Ahol én már voltam a kisodott, és meghívtam a régi barátaimat, hogy jöjjünk el. I was already practicing Krishna consciousness and I invited my old friends to come attend this program. El is jöttek, csak akkor eljöttek, akkor én szeretném, hogy Valankát is szeretném. And they did come, but when they came, I noticed that they came with drugs in their system. Nagyon frusztrált voltam, mert próbáltam azt szerettem volna, hogy komolyabban beszélni ezt az egész programot. I was really frustrated because I was hoping that they will take this program a little seriously. Nem foglalkoztam velük, mondtam, hogy oké, gyertek be, így jöttetek, gyertek be, védtek be valami. Miért jöttetek? Miért így jöttetek? Ja, mindegy, gyertek be, jöttek. So I just told them, anyway, thank you for coming. Why did you come in this condition? But anyway, now you are here, sit down.
Eltelt 10 perc, megérkezett Indradyumna Maharaj. After 10 minutes, Indradyumna Maharaja arrived, Rohannak oda hozzám. and they are running to me. Hallod, jött ez a guru, ilyen villanást láttam, azt mondtam, hogy állok, csak a házán látom, és akkor csak földül kell, lebogultam. And they are telling me, my old friends, that this guru came and I saw this flash, lightning flash, and I just saw his back because I offered obeisances to him somehow. És ők semmit nem tudtak, hogy mi az etiket. They didn't know anything. They didn't know anything about the etiquette neither. It was their first És time. rohantak oda hozzám, hogy csak azt, hogy egy villanást láttam, és utána az, hogy kelnek a földön, és látják a hátát. They saw a lightning flash and then they saw his back. They offered obeisances. I told them, okay. They had their drugs anyway. I just said, okay, fine. Aztán eltelt 3-4 év. After 3-4 years, Ültem egy Krishna völgybe a farmon, I was sitting in Krishna Valley in the farm. Málati Mataji tartott lesz. Malasi, Srila Prabhupada's Malati was here. She was giving class. Nagyon mondtál őt. És akkor mondtam, hogy New Yorkban, amikor váltásra Prabhupádot, And she was explaining how in New York, when they were waiting for Srila Prabhupada, akkor nem tudták még az etiketet, hogy viszonyulnak Prabhupádhoz. they didn't know how to relate with Srila Prabhupada. They had no idea about the etiquette yet. És volt egy ilyen furcsa tapasztalatuk, hogy csak egy ilyen villanást láttak, és azt látták, hogy és utána Prabhupád hátát, és ők elkezdtek a földön. And she was telling us how they had one experience that they just saw kind of like a lightning flash, and then they saw Prabhupada's back, and they were getting up the ground, from the ground. My heading más oldalon. And my hair was standing on end when I heard this. Yeah, mert a magyar most váltotta. Jó, akkor igen, hogy ének meredtek a szőrszellem, ezt meghallotta. Igen. Én egyből bevillant az esemény, ami történt 94-95-ben. Because I immediately remembered this event, what happened here in 94-95. Az egyik bakta már meghalt, One of them has already left his body since. a másikat mit jár, amivel másnak hívja? The other's name is Nityananda Das. Sukadév. Sukadév. Mi az, is Sukadév? Befújtott. It was them. Yeah, good things too. Anybody else want to share anything? It's a little late, but it's so nice to hear devotees. I wouldn't mind sharing something about Okay, Maharaj. Krishna, come. Can someone translate for me though? Or like... Jó, köszi. The first time I met Indradyumna Maharaj was in Moscow. Moszkvában találkoztam először Indradyumna Maharajjal. It was, I'm not sure whether it was 1990 December or 91 early in the year, January to March sometime. I'm not sure, sometime that time. Nem vagyok benne biztos, hogy 90 decemberre volt, vagy 91 év eleje, van már eleje. De azt tudom, hogy hát biztos mindenki tudja, bár lehet, hogy nem emlékeztek rá most így hirtelen, hogy ugye az akkori Szovjetunióban, probably everybody knows that at the time of the Soviet Union there was no possibility for devotees to practice Krishna consciousness there. Abban az időben ugye még tiltott volt a Krishna gyakorlása. And Indradyumna Maharaj came, and this was just at the time of the perestroika. És akkor Indradyumna Maharaj ugye ennek a perestroikának az időszakában érkezett. And this was the first Harinam on the Red Square. Ez volt a vörös körön az első Harinám. Which I didn't know at the time. I just saw Indradyumna Maharaj coming, and like, I don't know, 400 devotees or something, where they came from, going on the Red Square. És akkor emlékszem, hogy jött Maharaj, és ugye vele meg
vagy 400 bakta, egy vörös térég, de vonultak, nem tudom honnan jöttek, honnan jelentek. And it was an amazing Harinam. És lenyűgöző harinám volt. It made such a deep impression on me that next time I was there. I was there for this stažirovka. I was there from the university because I had Russian as one of my faculties and I was studying there. Was supposedly studying there. I was spending much more time in the temple. Szóval, hogy abban az időben ugye egy ilyen egyetemi úton voltam ott, ugye az orosz volt az egyik tantárgya, és ez a harinám az nagyon nagy benyomást lett rám. So next day I went to the temple and Indradyumna Maharaja was giving class. Másnap reggel Maharaj adott leckét. This was 1990 or 91, right? The class that he gave was from Evam Bude Parambudva, this verse. Balaram. This was it was 343. Emlékezzünk rá, hogy 99-ben történt, és ebből a versből adott leckét. Magyarul megmaradt bennem, hogy melyik versből adott leckét. And after the class I asked him, because he spoke about chanting sincerely, and I was remembering his Harinam, and I felt inspired to ask him, what does it mean to chant sincerely? És akkor ugye a leckén arról beszélt, hogy őszintén énekeljük a Szent Nevet, és ugye emlékeztem a Harinámra, és feltettem neki a kérdést, hogy mit jelent őszintén énekelni. And his answer was that chanting sincerely means that you hear every syllable and offer it. És az volt a válasza, hogy az őszinte éneklés az azt jelenti, hogy hallasz minden szótagot, és felajánlod. And you offer it. És így felajánlod. And I mean, this answer changed my life. Like, I was chanting 16 rounds before, but then I started to chant. Előtte is csapáztam 16 kört, de ezután elkezdtem igazából csapázni. Ez megváltoztatta az életem, ez a He gave me some really, and then I was helping his disciples, cooking for him, and I was trying to offer some little service and had some little relationship with him. És akkor ugye segítettem a tanítványainak főzni, ajánlottam neki szolgáltatót, és ugye építettem vele a kapcsolatot. But just this answer that he gave to me at that time, I remember that I was chanting in Moscow, and it was like a major thing for me. Every japa time was such a major thing. This was my instruction, and this is what I was trying to do, and this was my life. Emlékszem, hogy ott Moszkvában csapáztam, és akkor ez az instrukció volt ugye a fény, amerre menni kell, ugye akkor ezt követni. So I thought I just share it with devotees. It's a very relevant instruction. És ez még mindig egy nagyon releváns instrukciós napot. Anybody else want to share anything? Guruji. Annyit tennék hozzá a művelődéshez, emlékszem, én megjelent egy fénykép az újságban, kockás katonta volt, és így a szabadott olyan kulcsárán, én nem voltam vállalva semmiben, de nagyon élveztem azt a programot, és Indradyumna Maharaja nekem is nekem nem lehet tanítómesterem, nem is ismerek, de én mindig nagyon tiszteletem őt, és mindig így lemoldult előtte, hogy találkozom vele, és adott egy pár tanácsot nekem, és azokat én be is tartottam. És neki fogadtam meg először, hogy akkor 6 köz zsapátok mindig, és azóta is be is tartom. Már most között. He was also there in this program in the cultural house, and I was given a picture about him taking part in that program in a particular checkered T-shirt and other checkered shirts. But Indradyumna Maharaja is not his spiritual master, but he was the first person to whom he vowed to chant at least 6 rounds. Of course, now he's chanting more, but he was the first person who got him to chant regularly. And he respects him very much, and every time he sees him, he really feels something very special, offers obeisance, and they have some relationship. So respecting him. So one more little story. The Indradyumna Maharaja came to Puri some years ago. He's come a few times and asked me to take him to some places. Párszor volt, hogy Indradyumna Maharaja eljött Puriba, de volt ez az alkalom, amikor megkért, hogy vigyem őt el pár helyre. When we took him to Siddha Bakul, where Haridas Thakur was doing bhajan.
elvittük Siddhabakulhoz, ahol Haridas Thakur végezte a vajanját. There was a big group of devotees there. És egy nagy csapat bakta ott volt. They were ISKCON Namhata devotees from Bangladesh. Egy nagy csapat bakta volt az ISKCON bangladesi námahatákból. And they were very excited to see Maharaj. És nagyon-nagyon izgalomba jöttek, I hogy was látták doing something, Maharajot. offering some obeisances or something, and I came back after a minute. Azt hiszem, hogy a hódolatomat ajánlottam, nem tudom, hogy hol voltam, valahogy nem voltam ott egy percig, jöttem vissza. And I found Indradyumna Maharaj speaking to a family of 4 or 5 people. És arra jöttem vissza, hogy Indradyumna Maharaja ott beszél valamilyen családdal, ott voltak 4 And he előttem. was talking to each one of them, like pointing each one of them one at a time. És mindegyikre így mutogatott, és mindegyiktől kérdezgetett. So, you're chanting 16 rounds? Te gyakázol 16? Yes, Maharaj. Igen. And the next one, yes, Maharaj. And each one of them, they were all chanting 16 rounds. És mindegyik mondta, hogy igen, mindegyik gyakázol And then he 16-től. got to the father. You're chanting 16 rounds? És aztán eljutott az apukához. Te gyakázol 16-től? No, Maharaj. Én nem. No, Maharaj turned around and said, Madhavananda, go get some japamala. Go buy a japamala. Madhavananda, vegyél neki gyapát. So I just immediately went to, they have a little shop there, the Siddhabakul, and I purchased some japamala. Gyorsan mentem, vettem egy gyapamálát, hoztam, And I brought it back to Maharaj. odaadtam Maharajnak. And Maharaj touched it to the Siddhabakul tree. Maharaj odaérintette a Siddhabakul fához. He said, so here now, I'm going to give you these beads, he told the father. Mondta az apukának, na most odaadjuk neked ezt a gyapát. And you have to promise now, in front of Siddhabakul, you're going to chant 16 rounds every day. Most a Siddhabakul előtt meg fogod ígérni, hogy 16 kör gyapázol naponta. So I got a little taste of how Indradyumna Maharaj preaches, how he works. Egy kis ízelítőt kaptam abból, hogy hogyan prédikál. Very, very dynamic and very spontaneous. Dinamikus és spontán. Very beautiful. Nagyon gyönyörű. And thank you for having such an atmosphere here in Eger. I'm not just saying, I really feel Maharaj's presence here. Köszönjük szépen, hogy ilyen atmoszférát teremtettek itt Egerben. Valóban I'm just sad because Omkarnath was going to be so annoyed with me because I'm speaking so long every time. He's probably never ever going to let me speak again. De most lehet, hogy Omkarnath Prabhu annyira dühös lesz, hogy túl megyünk az időn, hogy soha többet nem fognak itt engedni beszélni. Anybody else have anything? Or should we, Omkarnath, what should we do? Kirtan. Okay? Kirtan. Én még szeretném megköszönni kedves Prabhu-neked, hogy mindig jössz, de He wants to thank you for always coming to Eger. You guys give me prasadam, nice to meet Adtok nekem vasárnap hozzá, milyen választásom nem. I'll tell you, actually, if he wasn't here cooking, I don't know if I'd come. Ha nem tett főzni, nem tudom, hogy jönnék-e. Prasadam is so amazing. De a passzállam csodálatos. The plan was for me to glorify you. Hare Krishna. Shri Indradyumna Maharaja ke, Shri Prabhupada ke, Shri Egar ISKCON ke, Prapremanande. Vanchakalpatarubhishcha Kripa Sindhudeva Chapatitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Ananda Koti Vaishnavrinda ki Jai. Krishna consciousness.
Nem, amit elértünk, dolgokat. Azt értem én is, szerintem. Igen, a problémát azért az volt rá, hogy legyek. Igen, az volt rá, hogy legyek. Jó, tudtam, hogy nehogy itt vagy az. Azonban rendezel, kevés labdarúgó, nem? Akkor megjelent róla az újságban. Megvan az egész videón. De az újságban egy cikk volt, krisnások, mit tudom én, és akkor én voltam az újságban, és pont amikor a györfényet, az a félig le vagy csukott, és félig le, hogy mit a cserélni. Hát, igen. Úgy, ha ilyen kapál. Hát, én pillanatot elkapni. Ki az meg? Akire mondottál? Megint hegér volt itt járnak. Ennyi volt csak. Nem van. Akkor már tud elkezdeni. De sok. Szabad mondani, hogy megint volt kontaktatlan. Picit arra pakolni, csak nem megvan. Nem úgy volt, hogy meg... Thank you.